megcsináltatom. Akkor elkezdtem egy barátom ajánlással útján érkeztem hozzátok, és végül is láttam, hogy egy nagyon profi csapat, és végül is ezért döntöttem mellette. Egyre rosszabbul néz ki sajnos, és úgy gondoltam, hogy most itt az idő, hogy ezt megoldjuk. Hát elhesegettem a gondolatokat, meg én nem nagyon vagyok ilyen műtétpárt, még szerencsére a sportba is elkerültek a sérülések, és csak egy darab műtétem volt összesen. Ezért halogattam, de mondom, hogy a 2 éve viszont én is észrevettem, hogy ez tényleg egyre rosszabb, és hát egy éve már megfogalmazódott benne, hogy tényleg ez nem csak azért, mert hogy ő nagyon stresszel vele, hanem én is úgy érzem, hogy magabiztosabb leszek tőle, meg jobban fogom érezni magam, hogyha úgy ismét rég lesz a hajnal.